Gyürei rajszakkör, második rész. És? Jó. És nem takarjál az arcát, uram? Jó. Lányok, a felhő kontúrját. Tudjuk, hogy te élet. A lányok is dolgoznak. Márton eszik és dolgozik. Jó, ezt megjegyeztük. És a felvételt jóvá adja? Kérem, hogy a felvételt közzé tegyük a nagy nyilvánosság előtt. A felvételt. István nem nyilatkozik. Neki saját dolga van, hagyjátok békén. Át lehet tenni mellé. A lányok készen vannak a felhőkkel. Igen, elég felhős lesz az égbolt. Szubassza is felhőben.